Szavaztok mindenkinek, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban be fogom mutatni nektek a Stumble-Guys-os kártyámat. Igen, itt sebest, az nyugi nem mucsok. Ebben a szarban van. Várjál, ezek a duplikétek, ennyi duplikét. És ezek, amik nem duplikétek, szóval csak azokat tudok meg, amik nem duplikétek, ezek. Ezt már tehetem is vissza startból. Várjál. Iratkozzatok fel és dobjatok lájkot, ha meg akartok ilyen kártyamutogatós videókat. Na, az első ilyen... ez ilyen etek 86.024 6832 energy, nem tudom már mi a neve. Várj, még van nekünk egy ilyen zombi, egy ilyen zombi kártya. Ilyen, van egy ilyen múmia. Van a kedvencem, a Dinamitron. Szétálsogan. Pixel társogan, nem szétálsogan. Van még van még ez a Robotemk 3, nem tudom. Ez a Mikulásos. Van ez a Samurai. És ez a Gingerbread Girl, még ez is megvan nekem. Én ilyen Stumble-Guys gyűjtő, Stumble-Guys kártya gyűjtő vagyok. Van az ilyen Orange Alien. Van ez a limitált skin. Ezt a kártyát amúgy, ez a háta, ezt amúgy limitált kiadású volt ez a kártya, többet nem lehet szerezni. Csak úgy lehet szerezni, hogyha való trader valakivel, vagy valaki el akarja adni, emlékszem meg ilyesmi. Na, még van ez. De én amúgy a tengerről kaptam, limitálban vettem, egy csomót, és kibontottam. Volt a régi csatornámon olyan videó, hogy kibontom, de az már nincs meg. Na mindegy, lesz. Van ez a robot. Ez a német oroszlán. Alé. Van ez a... az mi ez? Harja. Volkajör Scheme. Meg van ez a... szellem. Ó, ez